ezért fizetne? De ezért fizetnek lassan. Ez elég szarul alakul, bazd meg, a Inetát a fedbe húzom. Almás, epres, ahi és valami. Bocsolás. Szabad. A szégyenérzetünket most már más is leépíti. Tehát ebben az országban van ilyen, hogy vaníliás cukor, de hogy cukormentes. Nézzed meg, hogy ez mi a fasz. Ide jöttem, hogy megfordítsom az egészet. Jobban kérem, jobban csillog, mint a benzétek. Jelenté temetve több nem lesz, több forgatás veled. Azt hiszem elestünk. Nem akar összejönni. Nem tudjuk szétszedni ezt a szar pedig. Hogy kell? Jó ez a forgatás. Eddig tetszik. Nem.